Sziasztok! Szeretettel köszöntelek megint benneteket. Egy jóképű krumplis pogácsát fogunk csinálni. Nagyon egyszerű lesz, és fogjunk is hozzá. Az első dolog, amit már megcsináltam, hogy főztem egy kis krumplit enyhén sós vízbe meg. Ez egy olyan 40 dekányi, mert körülbelül egy fél kiló liszttel fogunk dolgozni. Ide fogom egyenesen tenni a lisztbe, átszitáltam már a lisztet, úgyhogy ide töröm a krumplit is. Ez egyébként úgy 40 deka, hogy megtisztítva lett 40 deka, ez a súly, ezt úgy kell mérni. És miután megfőztem, nagyon jól lecsepegtettem, és ki kell hűteni, jó? Mert melegen nem dolgozunk vele, mert ellágyítja a tésztát nagyon. Akkor a krumplival is megvagyok, ha ti is megvagytok, akkor élesztő fél kiló liszttel dolgozok, 2 vagy 2,5 deka élesztő, ami belemegy, egy fél deci tejbe, ami enyhén langyos, de nem túl forró. Ezt így beleszórom. Ha instant élesztőtök van, akkor abból egy 7 grammos, tehát egy csomaggal kell használni. Cukorból, kristálycukorból, vagy porcukor, teljesen mindegy. Egy csipetnyit tesztek, az nem lényeg, nem kell sok. Ezt egy kicsit összekavarom. De ha ezt nem tenném, akkor se lenne semmi gond. Jó. Szórok rá egy nagyon pici lisztet. És akkor félretesszük, hogy ez hadd rugódjon fel. Míg az élesztő dolgozik, addig közben belerakom a többi hozzávalót, 2 darab tojás sárgája. Ha kevés tojásotok van, akkor egy egész tojás jó. Úgyis jó lesz. És akkor mondanám, hogy mit lehet kezdeni például a fehérjével. Hát gyerekek, másnap reggel bundás kenyeret kell tervezni, és akkor a fehérjét is fel lehet használni hozzá. Hát vagy ha rántott húst csináltak, akkor abba, mert azért úgy 2 napig simán eláll a hűtőbe a fehérje. Vagy ha rántottát csináltok, ahhoz is hozzá lehet keverni, úgyhogy nem feltétlenül kell főleg a mai világban kidobálni mindent. Ezt csak azért mondtam el, mert tudom, hogy fel szokott merülni ilyesmi. Aztán zsírt fogok hozzá használni, és vajat. Na, a vajról elmondanám, hogy ha nincsen más, akkor margarin. Én szívem szerint a vajat ajánlom. A zsírt semmiképpen nem hagynám ki. Ezek mennek bele. Ez mind a kettő a puhasságát, a lágyságát fogja biztosítani. Na most tudom, hogy van, aki nem tud megbarátkozni a zsírral, akkor annak azt kell tenni, mert 10 deka a zsír és 10 deka a vaj. Ha zsírt nem akar használni, akkor egyenesen 20 deka vajat tegyen bele, vagy ha nincs más, akkor 20 deka margarint, jó, és akkor a zsírt el lehet felejteni. Tudom, hogy ilyen is van, csak azért mondom, hogy nem tudom, kinek mi van otthon, vagy hogy gondolkodik. Egy teáskanál sót teszek ide oldalra. Ha valaki mérni szeretné, az 1 deka. Jó? A sóságának illő meg lenni egy sósüteménynek. Mindenképpen érdemes ennyi mennyiséget beletenni a sóból egy fél kiló liszthez. Nézzétek, felrugódott az élesztő. A sót azt ide oldalra szórtam, az élesztőt meg ide a másik oldalra teszem. Belekaparom, ami itt van. Belenyúlok kézzel, mert úgyis most már mindjárt belenyúlok az egészbe is. Tudjátok, mindig szoktam mondani, hogy kis jó rezgést úgyis bele kell tenni. Hát előbb-utóbb úgyis bele kell nyúlni. És akkor mehet a menet, hogy összedolgozzuk az egészet szépen. Ez nagyon gyorsan fog menni, ha még igényel lisztet, akkor majd fogok hozzátenni, és akkor majd azt leírom úgy, hogy nekem mennyi kellett, de tudjátok, hogy a krumpli sem egyforma. Körülbelül 1 perc elteltével szépen kezd összeállni a tésztánk. Nem fogok hozzá lisztet tenni, úgy érzem, hogy ez így tökéletes. Látjátok, most már szinte nincs is ott semmi, de még ezt is oda rakom. Jó, és amikor így szépen összeszedtük, már összeáll, és tényleg nem maradott szinte semmi, meg ezt is így ráteszem, akkor most már ki lehet tenni a deszkára, és egy kicsit még azért dolgozunk rajta. Pici lisztet teszek alá, és akkor így szépen átmozgatom, nem sokáig. Jó, ennyi elég is lesz nekünk. Vissza a kis keresztőtálamba, lefedem. Lehetne ide is egy konyharuhával letakarva tenni. Amikor 2-szer annyira kell, tehát 2-szerese lesz, mint most, akkor meg van kelve, és dolgozunk vele tovább.
Na, míg megkelt szépen a tésztánk, addig egy tojást felvertem, ezzel fogjuk majd megkenni a tésztánkat. Bekapcsoltam most már a sütőt, alsó-felső sütésen 190 fokra, hogy előmelegedjen, és akkor nézzük meg együttesen, hogy tényleg valóban megkelt. Nézzétek, milyen szép lett ez a tészta. Pedig higgyétek el, hogy 3 percnél többet nem dolgoztam rajta. Igazam van, apa? Igaz. Tehát nem telt sok időbe, és akkor most kiborítom. Ez az alja, jó, ez már nem kell. És akkor egy kis lisztre szükségünk van alá. Picit rá is. Kicsit összegyúrom. Látjátok, milyen könnyen lehet vele dolgozni, tehát ez nagyon hamar megy. Nem egy nehéz művelet, még hogyha a férfi akar vele dolgozni. Érdekes mindig azt mondani, hogy ha férfi akar dolgozni, mikor számtalan esetben láttam gyakorlatban is, hogy a férfiak nagyon jól dolgoznak, meg működnek a konyhába, csak nem mindig megszokott minden háztartásban, de nem ez a lényeg. Szórok egy kis lisztet alá, most már felé annyira nem is nagyon szeretnék, csak ami a kezemen van. És akkor kinyújtjuk, ahogy sikerül, gyerekek. Nem lényeg ez most, hogy szögletes vagy milyen, ahogy tudjuk. Az a lényeg, hogy körülbelül egy újnyi vastagságra, hát legalább egy jó centi maradjon, jó? A vastagsága, ez fontos. És úgy látom, hogy most már mi el is értük ezt a magasságot, tehát nem kell vékonyra. Jó. És akkor én csikozni fogom ezt most, de lehet kockázni is. Majd eldöntitek, jó? Nem kell túl mélyen vágni, ahogy éppen a késnek a súlya beleér, jó? Ha valaki szeretne, tényleg erre lehet sajtot is szórni, szezámmagot, mákot, de én úgy gondolom, hogy a burgonyás pogácsa, vagy krumplis pogácsa igazából önmagában is finom, én erre nem teszek semmit. Pont az is lényege, hogy kicsit jobb árba esik, mint egy sajtos pogácsa. Na de ezt majd ti eldöntitek magatoknak. Egyébként mutatnám, hogy közben ráértem és kibéleltem egy zsírpapírral ezt a tepsit. Még látjátok itt a foltokat, alá egy kis vizet löttyintettem a kezemmel, hogy ne égtelenkedjen itt, nekem mozogjon jobbra-balra ez a papír. És akkor szaggatom. Lehetőleg minél kevesebb maradjon, úgy igyekszem kiszaggatni. Tehát minél kevesebb holtrész maradjon, amit nem tudok kiszaggatni. De azzal sincs gond, mert összegyúrom még egyszer, és akkor rámegyünk. Ezeket már szépen ide pakolgatom felfelé. Akinek nincsen zsírpapír, nyugodtan használhat egy kis olajat, vagy egy kis zsírral vékonyan ki lehet kenni a tepsit, és akkor nem kell ilyen papír, akkor sincs gond, jó? A maradékot ismét összegyúrom. Ugyanezt a műveletet elvégzem vele, mint a többivel. Kicsit kinyújtom, bevagdosom, kiszaggatom. És belesúvasztottam ebbe a tepsibe, mert szoktam mondani, hogy olyan gyerekek nincs, hogy nem fér be. Nem, be kell, hogy férjen. Egy fél kiló lisztből be kell, hogy férjen. Úgyis felfele növekszik, nem? Oda nőjön, ahova fér. Alkalmazkodjon az is. Na, akkor lekenem most tojással egyszer. Aztán, ha ez megtörtént, akkor várok vele egy olyan kb. 20 percet, ez még magasabb lesz, kicsit kell, és akkor beteszem a sütőbe, de előtte még egyszer átkenem. Úgyis futja a tojásból, egy egész tojást törtünk fel. Most kenem át másodjára, megkelt itt nekünk, egy 15-20 perc, közben el is fogy a tojás szinte, amit feltörtem. Ott van az a kis csoffadt, amit a végén már nem nyújtottam. Nem érdekes, megesszük, és akkor mehet a sütőbe egy 20 percre kb. Először 230 fokra vettem, most hirtelen 1-2 percig fogom úgy hagyni, utána visszaveszem 190-re. Csak azért, hogy ne kelljen túl, jó? 25-30 perc sütési időt igényelt nekem, de sütőfüggő, figyelgetni kell. Ha teteje szép és jó, az még nem jelent semmit, az alját is meg kell nézni, hogy meg legyen sülve, mert nem annyira vékony ez a tészta. Figyeljétek, már vannak, amelyek itt összeszerelmesedtek, összehaverkodtak, kicsit egymáshoz értek, de én úgy is tudtam, hogy nem fogom külön rakni emiatt, külön tepsibe,
hogy itt egy-kettő, itt egy ennyi kis pici helyen összeért, tehát ott semmi probléma nincsen. Na de nézzünk meg egyet, hogy is néz ez ki. Így nézünk ki. Jó kis puha. De elárulnám nektek, hogyha esetleg nem fogyna, nem valószínű, mert annyira fincsi, akkor holnap és holnap után is ugyanilyen puha lesz, ugyanis nagy előny ennek a pogácsának, hogy puha marad holnap is, meg holnap után is. Javaslom, hogy ezt is próbáljátok ki, ha van hozzá kedvetek. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!